was flying, wind at her heels, serpents gliding, nothing revealed. Footbed circles, I believe, it's my beginning. Azt hiszem, ez a második magyarországi koncertem. Vagyis nem, bocsánat, volt még egy, a legelső. Egy hajón. Majdnem megfeledkeztem erről, pedig a hajó akkor is szemet szúrt. Ráadásul szakadt az eső, és elég rohanós is volt. Úgyhogy rögtön eszembe kellett volna jutnia, az is egy nagyon jó buli volt. Jó a magyar közönség, és jó visszaemlékezni ezekre az eseményekre. Jó újra itt lenni. So yeah, it's nice to be back. Most egyedül játszom, az elmúlt 5 évben nagyon erre készültem a zenekar mellett. Sok hangszeren megtanultam játszani, így most végre szólóban is átadhatom az érzéseimet. Jenjackban nőttem fel, ez egy kis tengerparti város Ausztráliában. Az új albumom kapcsolódik az ott szerzett élményeimhez. Mindig is közel állt hozzám a természet, a figyelmesség a természet felé. A Covid-járvány alatt bár nyilván elsősorban magunkat védtük, de a természetnek nagyon is ártottunk a rengeteg egyszer használatos műanyagok legyártásával, az eldobható maszkok használatával, de talán egyben fel is ismertük, leginkább ebben az időszakban, hogy mennyire terheljük az élővilágot a rengeteg szeméttel. És így a Covid után már végre látom, hogy elindultunk egy jobb irányba, mert az, amit eddig csináltunk, az egyértelműen nem volt jó. Ami nagyon fontos, hogy próbálom átadni a hallgatóknak a természetet a zenémmel, nyilván hangokkal, persze például madarak hangjait használtam az új dalokban, és ez nem az első alkalom volt. Sokan kérdezték, azt gondolták, hogy ezek szintetizátor hangok, vagy csak valami géppel generált füttyök, de nem, ezek a valódi ausztrál vadonban felvett madárhangok voltak. Ez az új album, amit már egyedül adok elő, valójában egy új, régi album, egyfajta gyűjtemény mind azokból a dalokból, amit nagyon szerettek a rajongók, és ami az én szívemhez is közel állt. Kissé újra gondoltam a dolgokat, és talán más hangulata is lett, de valójában egy régi, kedves gyűjtemény az, amit most elhoztam. This journey has been really special.